Hát üdv újra! Legutóbb ott hagytuk abba, hogy megtaláltuk Erendet, de hiába találtuk meg Erendet, meg kell menteni az életét. Hogy fogjuk megmenteni Erend életét? Hát úgy, hogy megölünk mindenkit. Úgyhogy ez egy olyan életmentő harc lesz, amiben megpróbálunk hát segíteni neki. Jó, nem erre számítottam, megmondom őszintén. Jó, ketten maradtak? Csak? Ez nem lesz nehéz. Adok még neked savat. Na jó, ez jó volt. Hát ez teljesen jól működik, ne hülyéskedj. Ennyi. Ezek voltak a nagy, szupererős ezek sertéshátúak. Már eddig is volt tekercsem. Vagy mint szegecsem, vagy... Na mindegy, nem tudom mi a neve, eddig is volt ilyenem. Ó, kaptam egy csomót. Van egy csomó modification-om? Nem, még azért a zöld cuccérmét még ott felejtem, és talán beszélgetünk Erendel egy kicsit. Mindenhol van olyan jó sok stash, ezeket nem szeretem ott hagyni. Stash nem tudom, loot akartam mondani. Mindenhol van jó kis loot, amiket nem szeretnék ott hagyni. És például micsoda? Fémmaró. Na gyere, Erend, tudományunk. Nem találkozunk, hogy fél éve. Adjunk egy kis hangerőt. Mit szóltok? Játék hozzá. Hang. Ugye 50%-ra láttam, hogy jól hallott. Jobban én legyek hallható, de úgy veszem észre, hogy talán ez még kevés is. Kinek nem bordak? I'm good. Okay, well, I know you didn't come all the way to the Daunt just to watch me get wrecked. So what's the story? I need the embassy to happen, so I can head west. Erend, what I did at the Spire, what we did, it didn't end the threat. It just slowed it down. There's still more to do. Really? Well, that's great. I mean, yeah, not the threat's not over part. That's not so great. But hey, whatever you're up against, your spear, my hammer, just like old times. Nem volt régen, fél évvel ezelőtt. The embassy now. I can't wait for you to heal. Couple of days rest, if that. Actually, even if you weren't hurt, what I have to do, it's better if I do it alone. Hoppá! Mindig. Nem lesz ez sokáig így, ez lesz szerintem a nagy tanulása a leányzónak. Ezt fogja tanulni a csaj, hogy nem mindent egyedül kell csinálni. If you want this embassy to happen, we're gonna need this sun priest, Studious Wadis. Oh, I know him. I'll clear the Valley of Bristlebacks, then send Wadis to Barrenlight. I'll catch up with you there. Well, I guess that's sort of like a goodbye. I'm sorry? You? Sorry?
Yeah, that'd be a first. Where is this coming from? Hey, just, forget it, yeah. It's nothing. It sounds like something. Erendik is meg valami sértődve. Alright, fine. Vagy én azt After the nem Battle tudom. of the Spire, you took off. You left without so much as a handshake. I mean, people like me, we fought and bled at your side, Aloy. You just disappear? What kind of person does that? Szívecske! Úristen! Erend, Mindig szívecskét kell választani. I'm sorry it wasn't easy for you when I left. And I know it's not easy now, but what I've been doing... Life on Earth is in danger, and only I can save it. Your life on Earth? Everything dies unless I succeed. Well, then let me help. Oh, You can't. There's no machine to fight, no bad guy to kill. What I've got to do, I can't even explain it. Not even to people I care about. so much for being useful. Okay, Erend! By the forge. I guess that's my cue. Maybe I should go with you to Barren Light. No, hey, you're needed elsewhere. Obviously. We'll make it without you. Fel kell ismernie Aloynak azt az egyszerű igazságot, hogy egyedül nem képes arra, amire többen igen. Friends in my stash later. Szerintem túlságosan az van, hogy egyedül próbálkozik. Most találtam egy apró kis bugot, azt tudom, hogy tetére kell ugrani, de nem. Hát ilyen dinamikusan is harcolni, bár én nem vagyok az a fajta. Meg kell ölni minden egyes gépet errefelé, ez nem lesz nehéz. Easy peasy. Nézd meg, Ászlod. What are those Osram doing out here? Quick! Gotta scrap him before the scroungers get him. Oh, that bristleback's charging right at them. I'm out. Ja, várjál, már ez itt úgy rám rontott. Ha-ha! Another one for the scrap pile. Your help was timely, Nora. Just get back to Chainscrape before you get yourselves killed. Not with all this salvage lying about. Come on, crew. Back to it. Így tud magára vigyázni, ez a szerencsétlen. Meg kell mindenkit így félteni. Looks like the Osram decided to put up a fight. Oh, finally got help! Mondjuk is mellédől. One less machine. Look at that thing drop! Another one down. Azért csak még egy gép, aztán igazából még kettő. Halhangon. Hopp, van itt még.
Elfétad észrem, megint. Ó, ez most fájt azért. Annyival, mint égen a csillag. One less machine. Mint utolsót emlegetve, közben valójában kettőt is számoltam. Viszont ez valami keményebb. Várj, megegyik ezt a gyengébbüket. Ó, jaj. A gyengébbük. Na, sikerül? Another one down. Basszus, de könnyen meghal ez a karakter. Te jó Isten. Gyerünk. Tudod, közben lángol a testem. Ajaj, és kivakszoltam a... Quarry's safe. Meghalt. Ez legkevésbé is volt könnyű. Azt hogy könnyű lesz, de nem. We tried to hold off and wait for the vanguard, but one of them bristlebacks charged us. Next thing you know was a full-fledged fracas. Is everyone okay? We lost some good people, but we would have lost the whole quarry without you. Well, at least it's quiet now. Your ears ought to be ringing with a quarry at work, but Chain Scrape's whistle ain't blowing, so we're stuck picking up the pieces. You need the whistle to get back to work? Me and my crew were just little cogs out here. Can't lift a hammer till Olvin blows that thing. Cause if we work without his say-so, he'll ban us. And my people have been through enough. Elvin holds that much power? He's got the money and connections to snuff our fires for good. Almost. Ez az úgymond, de tényleg csak a baj van. Ideál lesz most már elbeszélgetni vele. What are you and your crew working on? We're supposed to be working Olvin's claim, digging out stone to show our barren light. But the work stoppage and the bristlebacks cut us short. Never seen those blasted things in a dump before. Where in Forge Fire did they come from? I'm not sure. At least not yet. I need to get going. Stay safe. Thanks to you, that might actually be possible today. De egyébként nem igaz jelenti, hogy honnan jöttek, mert már tudjuk. Maximum csak nem biztosra. I think I've cleared out most of the bristlebacks. Chain Scrape can get back to work now. I'll go give Olvent the good news. Voorhees too. Then maybe this embassy can finally... Na, ezt nem tudtam, hogy ilyet is lehet. Ezt tudtam volna. Igazából sokkal több van nálam, mint amennyi. Én gondoltam, hogy van. Valójában 30-at is tartok magamnál. Na, úristen, végre, ezért konfrontálom Ulvundot, el se hiszem. Hát ideje volt. Ideje volt vitába keveredni ezzel a... Ez az emberrel. Érdekes kamerarázkódás egyébként, ez kifejezetten fura. Így nagyon rázkódik a kamera egy csomó
alkalommal. Can't be. Have to go on foot from here. Nem szállítottak rá fölugrok átára. Nem az volt, nem az, hogy átugorjak rajta. Then what east to Bearlight? Még itt van 3 skill pont, amit el kéne költeni. Na hol van ez a tetves Ulvund? Still here, I see. If Chainscrape is on Karja land, shouldn't a Karja be in charge? Who appointed you? The sensibilities of good Osram folk, of course. You think a Karja can head this whole venture? Ah! The magistrate can barely make the trek from Barren Light without losing a few screws. So you have no real authority then. People only follow you because you say so. Loudly. Anyone who has followers has authority. I've been with Chainscrape from the beginning. I mean, I'm practically its founder, and its honest folk know I'm indispensable to its success. Én azért ezt kétségbe I vonnám. cleared out all the bristlebacks. Oh, you did? Now that you've recovered from your shock, time to blow the whistle. Oh, there, not so fast. I'll have to send someone out to confirm the kills. Make sure the valley is safe again. Shouldn't take more than a day or 2. No. You blow the whistle now. These are innocent Osram lives we're talking about here. Surely the delay... Either you do it now, or I will. Ah, I knew you could do it! Friends, gather round. The savior of Meridian has done it Now again. what? The bristlebacks are defeated. You, What? sound the whistle. Chainscrape is open for business. Terrific. Yay. Pojáca. And Ulvund has agreed to personally pay every worker their lost wages. Yeah, That's more like it. yeah. Woo! Haha. Yeah! Yeah! Don't you have an embassy to get to? Yeah. I guess I do. Kereskedők elérhetőek, vásárlói felszerelés feltöltheted a nyersanyag készletet és átadod felesleges tárgyakat a kereskedőknél. Az eladni kívánt értéktárgyak kategóriában lévő tárgyakat mindig biztonsággal adhatod. Sokféle kereskedő létezik. Az öltők új, védelmet nyújtó ruhákat árulnak, a vadászok erős, új fegyvereket árulnak, a herbalisták értékes főzeteket árulnak, a szakácsok képzettségerősítő élelmet árulnak. Más kereskedők saját egyedi árukészlettel rendelkeznek, látogass el az új kereskedőkhöz, ahogy találkozol velük. Végre! Hát ez jó hír. Now that Chainscrape's back to work, merchants should be open to trade. Ki ez a Just see if Vuadis? I have anything useful before I send Wadis off to Barrenlight. Vadis. Hop, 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 hop. Na, várjatok, itt van egy workbench. Itt van egy Hakund, megszólítjuk Hakundot. Seeing as you got that whistle blowing. Hey, I've been waiting to get my lucky hammer fixed for days. You haven't done anything useful like getting rid of any bristlebacks, though, have you? Take your time. I promise you won't be disappointed. Na lássuk, mit tudok itt megvenni. Ó, látom már az első olyat, ami kifejezetten szimpi. A tüzes vadász így formájában. Ha meg akarom venni, akkor ezért kell mellé csapnom egy sertéshátú keringtetőt. Hát ez nem lesz nehéz, mert van egy pont. Harcos íj, az semmit nem tud, ez tüzet és mérget tud. A sas személyi az tert tud, az nagyon kéne nekem. Egy jó ter, és ahhoz meg egy öklelő keringtető kell. Meg 107 fémes szilánk. Hát ezt mindenképpen megveszem. Azt már látom. Vásárlás és használat. És felteszem ide. Azt mondja, harcos íj. Szerintem ez nekem nem annyira hiányzik. Főleg, hogy ez olyan ter van rajta, hogy halljaj. Ezen még gondolkodom, mert tűz az hiányzik nekem. Ez kellene még.
Jó, oké, tettem fel mindkettőt, és akkor használni tárgyak. Gyorsan füstbomba. Menekülni. Hát én nem akarok menekülni, ez nem egy olyan játék, nem menekülnék. Miért vennék fát? Érdekes ötlet. Ezeket nem veszek, ezeket úgyis találok eleget, és akkor az eladásnál pedig na várjál, egy kicsit összezavarodtam. Most mi az, amit eladhatok szabadon? Ezt eladhatom fémszilánkokért, ugye? Ez az egyik. De mi itt van. Annak a nagyját, azt ilyen eladhatónak tekintem. De ez az agyart, ezt biztos nem fogom eladni. Meg ezeket a dolgokat, ezt tuti. Tök ilyen kategóriákban van szedve egyébként, mert legalább látom, hogy mi az, amit érdemes eladni egyből, és mi az, amit rohadtul nem. Jó. Akkor ezeket szerintem gyorsan. Így lesz. Megint 1000 feletti pénzem, ha minden igaz. És ezt viszont akkor feldolgozott fémtömb. Ez a fémszerekért, valamint gépalkatrészek beszerzés, a roncs temető megbízó kereskedőktől. Akkor ezt nem adom itt el. Jól járt ez még. Come back anytime. Now can I get this fixed? I can fix your tools. Afraid there's no fixing you. Where'd I put my shoe? It looks like this one. Oh, there it is. There it is. Várjál, az, amit felraktam most sas szem így. Ez az, ami távolságra való. Igen, a tüzes vadászi. És sas személy. Ó, hogy az a... Ezt tudtam, hogy ez távolsági. Ezt mire felhúzom, basszus. Ó, hát egy óra, mire felhúzom. Én erre nem számítottam. Na jó, még miért fejlesztenek fegyvert, azért eljövök ide is, meg beszélgetek ezzel a öltővel. És nagyon durván nincsen semmi rucim, csak ami van rajtam. Na, ez is erős ez a ruha viszont. Egy nemes, egykori szemkivetett ikonikus öltözéke miatt csendes vadászatra szabtak. Közelharcra készített utazóruházat, nem számít merre vezet az út, egy ozram felfedező mindig készen áll a bunyóra. Kell nekem ebből valamelyik? Képzettsége, kritikus csapás, heves támadás, néma gyógyítása. Mit jelent egyáltalán? Meg a búvó. Nem kerülnek semmi, megveszem mind a kettőt, olcsók szerencsére. Jól fel is tettem, mert nem akartam volna. De jól néz ki ez a ruci. És akkor megnézzük, hogy munkapadot használva mit tudok fejleszteni. Hát gyakorlatilag jóforem bármit. A tüzes vadászíjat, az mindenképpen érdemes lenne, úgy tűnik. Hármasat azt nem tudom, mert az öklelő szarv kell hozzá. És öklelőt azt még alig-alig öltem, ugye? Talán egyet öltem meg. Akkor nagyon nem bírtam magammal. Kell ezen a sokkoló drótvetőn fejleszteni egyáltalán? Szerintem nem. Annyira gáz a fegyver.
Hát, ja. És ezeket az üregásokat is jobban kéne állnom ahhoz, hogy ezt megkapjam. Na, majd ezt viszont még érdemes lesz húzni. Aztán... Várj, mibe kerül, megnézem egyáltalán. Mondjuk ez anyagilag nem tudsz. Adjunk neki, hát ha használni is fogom. Kimaxoljuk, az a biztos. Ide mi kéne? Agyarszarvú agancsa. Hát agyarszarvúakat öltem már szerintem, de az agancsával még nem találkoztam, és 2 is kell neki, hogy ezt kimaxoljam. A felkent noraruhát. Végtelen mennyiségű pénzre van szükség. Azt hiszem észre, hogy tényleg semmi sem elég. Zöld csillám töredék, olyan még nincs, ugye? Ebből az agancsból ide is kell majd. Jó, csapdakészítés, erszényfejlesztések. Pedig csak ezt tudom fejleszteni, pedig nekem igazából nem azt hiányzik, hanem mondjuk ez. Mindegy. Akkor... És mi kell még? Fel kéne rá egy pakolásznom. Ha minden igaz, tekercsek szerkesztése, ugye? Hát ilyen nagyon nagyot nem változtat rajta, ahogy nézem. Sebzést dobjunk. Mi van itt még? Ezeken még nincsen hely. Én nem van lakatolva. Akkor ezt szerkesztendő. Hát, lehet ennek a mérgezésén kéne még javítani. Sebzését ezt igen feles. De nem szeretném, hogy róla a tekercset. Lett van, jó. Akkor nyugodtan pakolok fel bármit. És aztán ruháknál meg még... Fel is le van zárva. A tekercseknek a hely. Pedig de jó lenne, na mindegy. Precíziós nyilak. Jó, elvileg most már vagyunk, akkor mehetünk tovább a sztoriban. Hold on to this for later. The way to Barren Light is clear. Get moving. You're not Erend Vanguardsman. I will move only when the captain When says... I've cleared out all the bristlebacks, which I have. Captain's orders. So they're okay? Banged up, but breathing. And waiting up ahead for you. But I was supposed to have 3 escorts. I'm off to Barren Light, Wadis. Like Aloy said, Captain's orders. You can stay here. Abandoned to the riffraff? I think not. Guess you're coming with me then. See you there, Aloy. Szegény csávó egyedül kibálhatja a cuccokat, ez a csáv akkor arroganciával rendelkezik, hogy arra segít, hogy legalább tolja, vagy valami. Még az ránézésre is van, vagy nem tudom, 600 kiló. Well, now that that's done, Kaptam egy trófeát. you can finally get 2 képzettségpontot, 5 képzettségponttól mondta. Jó Isten! I'll be able to track down Silence. Hades. El kéne küldeni. Guess I Képzettségek. Vadász. Mit tud majd?
Hát nem hangzik rosszul. És ez mit tud? Nagyon RPG-s akar lenni már ez a játék. Ez a Assassin's Creed komolyan. Tehát, hogy ezt még külön ki kéne fejleszteni. De most ez nincs kifejlesztve? Ja, hogy további szinteket lehet rápakolni. De menjetek már. Nem beadom még akkor ennek. Ennyi. Elfogyott a minden. Could head straight for Barren Light. Or poke around the Daunt some more first. And maybe take Petra up on that drink. Na, lehet, hogy most már találkozok a Petrával, akkor időszerű lenne. Ez az általános menti helyem pedig. Ó, kaptam mellékvezetéseket. Itt bent. Várj csak is ez a mellékküldi, ami volt. Mindig felfigyelsz. Majd akkor, hogyha túl még ezen beszélünk. Itt van Petra. Még szép. Sit down. Get a pint in her hand. Wasn't expecting you to swing by. Since when do I do what's expected? Ha! There's that spark. Fire and spit. Ki ez a Petra egyáltalán? That's a blast from the bellows. Won't fix the forge, but Tehát azt láttam ebben a játékban, hogy troubles for a while. RPG elemek azok jöttek az új Assassin's Creed játékokból, főleg. A fejlődési fa szinte ugyanaz, mint az AC Valhalla. If you don't put that down, I'll come over there and show you how that game ends. Anyway, right now I'm just worried about Nagyon sok helyről inspirálódtak. to come all this way enduring Forge knows what. Shadow Carja refugees. What are they doing in the Daunt? Looking for a new home, I gather. They're camped out by an old trailhead, southwest of here. And therein lies the problem. A stormbird crashed up on the cliffs last week, and Talon Cleanbrokers had his eye on the salvage ever since. But the refugees have barred entrance. Mustn't interrupt their sun-scorched ritual. Something about finding a twilight path. Szóval kicsit olyan az a játék, mint hogy összerakták volna egymással az AC Valhallát, meg a The Last of Us-t. But overall they're peaceful folk. Not that it matters to Talent. He'll crack some heads to get to that salvage. Maybe you could swing by, convince him to set up camp somewhere else? So the bristlebacks in the Daunt. Kapom az infókat. You're a pig. Blasted things, those bristlebacks. They just showed up one day, rampaging around the valley like they exploded out of a forge. Lost some good people. But bless the bellows, you cleared them out and got this place working again. That put a dent in Ulvin's plans. Now, if only there was some way to smash them all together and run them out of town. But how could bristlebacks in the Daunt help Ulvund? 2 words. Concession decree. Since no one knows where the bristlebacks came from, Ulvund has taken to blaming the Karja for them. He's hoping to dig up enough old resentments to get a strike going until the concession's signed. This is just his latest attempt. He's been trying to rile up the workers since the day he rolled into town. About that, I think the bristlebacks came out of Ulvund's old mine.
Now there's a spark that could light a fire. Can you prove it? I'm working on it. By the forge. Hát igen, hogyha Ulvundról kiderül, hogy ő volt, aki oda engedte ezeket a sertéshátúakat, akkor vége a dalnak számára rendesen. Well, after the big battle at Meridian, I went Hát back. simán le kéne ülni ezt cső. Realized it was running smooth. Didn't need me. Heard about the rebuilding out at Barren Light. Figured they could use another hammer. Been scraping by ever since. You could always leave. And go back east? Nah. I ain't one to leave a lit forge. Besides, someone's gotta be a squeaky wheel for the workers around here. Na, Shadow Kardzsákkal mi helyzet? Well, they don't call Menekültek. themselves Shadow Carja for one. At least not anymore. They're some other brand of sun crazed. But whatever side of the sun they're on, they're peaceful through and through. Don't seem to want for nothing except a place to live, pray, and just enough food to keep from starving. So they're just camped outside by a trail, blocking entry to a wrecked store. Mennyi ízet Shadow Kardzsát kezd az rézon megölni most meg. Ők itt a jó fejek, a kedvesek, meg a cukik, meg a problémamentesek. A Stormbird heart is worth a lot. And if they get there first, then by Ostrom law it's theirs. Not that Tolan Cleanbrokers ever lost sleep over any law breaking. Who is this Tolland Cleanbroker? Just some chuff-huffing pondsman. Got a shop here in town. Lived in Chainscrape since there was a Chainscrape. He and Ulvin go back a ways. Like a pair of coals and a campfire, those two. So Tolland works for Ulvin? Ha! Ulvin might think so, but Tolland scrapes up his own scams. And he ain't the type to let a few refugees get between him and Stormbird salvage. Szóval Ulvund nem egyedül van, hanem a Tollanddal együtt 2 idióta is van ebben a faluban. Everything's about Ulvin. How'd he end up in charge? He got here early, like a squirrel smelling a fat nut. He knew rebuilding Barren Light would need stone and timber. So he jangled purses all over Mainspring, getting investors to front claims on anything in the Daunt that might be worth a damn. Thing is, all the bankers back home know that this is Karja land, and the Sun King can revoke those claims at any time. That's why he's desperate for the magistrate to sign off on a concession decree. Az egyezmény nem mindenkinek jó lenne egyébként? Mitől lesz az egyezmény csak neki jó? And how would it help Ulvin? Na, ugyanezeket kérdezem én is. A writ that would put all Osram claims in the Daunt under Osram law, even though they're on Karja land. It would mean that any existing ore, stone, and timber claims couldn't be revoked by the Karja. No more risk, no more hesitation for investors back in the claim to pour in the shards and expand their business. And since Ulvund has a stake in all those claims, it would make him richer than a scrapper in a junk heap. Not to mention Chainscrape would become an Osram municipality, so he could buy enough votes to call himself an elderman. He's a sly old badger, I'll give him that. Figures if he keeps up the pressure, eventually the magistrate will sign. Hát az örülünk itt, hogy ne. Well, if I'm up that way, I'll talk to the refugees. Try to convince them to move. Much appreciated. They have it rough. Don't need Tallinn making it rougher. Hey, Ray. Tolland has a shop here in... Fancy a game of straight. Mi? Nincsen semmi pénzem? Hát dumáljunk ezzel a Tolland gyerekkel egyet, én azt mondom. It's you. The machine hunter that bailed out the Karja. Never heard it put that way before. What do you want? Heard you've been hassling refugees up by the cliffs. Yeah, well, you heard wrong. There's salvage up there. A Stormbird. Nailed it myself with the harpoon here in town. Not an easy shot if I do say so myself. That clipped its wing. And it crashed into the old tower up there. Killed it quick. Yeah, so if anyone's hassling anyone, it's the Shadow Karja filth that's blocking the way up to my claim. And you're ready to crack some skulls to get to it? No need. It's a raggedy bunch. Probably all starved before I have to lift a finger. We'll see about that. Oh yeah, we will, won't we?
Now shop's closed to Carja lovers. On your blasted way. Na hoppá. Hát ez nem egy olyan beszélgetés volt, hogy ezt nem tudtam. Lehet verekedni emberrel? Na jó, nem akarok. Au. Csak megzöttem a kezem, nyugodj. Jó. Itt már voltam, nem? Víz alatti barlang, Rématár nyugat. Van 2 gyorsozásom. 2 mindenre. Amúgy ez annyira nem tetszik ebben a játékban, hogy van olyan terület, ahol nem mehetek vissza. Hát itt fel. Meglepődtem. Azt hittem, hogy itt lent lesz valami. Na mindegy. De fel akkor fel? Beszélgetünk a Shadow Carjack-kal egyet, aztán meglátjuk, hogy mi lesz ennek a következménye. Napnyugta kardja, érted? Mint hogyha... Na mindegy. Jó, váltunk fegyvert. Olyan, ez mennyire érzékeny a tűzre, amelyik egy alapból. Alapból lángol, majd hogy nem. Nem nagyon. Hoppá, egy kicsit túlment. Azt hittem, hogy meg tudom ölni ennyivel, de... Jó, még egy megvan. Nem nagyon van most taktikám, megmondom őszintén, az nagyon elkapott. Nem igazán érzem, hogy nagyon taktikus lennék. Próbálgatom a fegyvereket lövöldözök úgy. Hát ha elkapok egyet. Jó, ezt most megpróbálom ezt egy 3-as kombóval, egy 4-es kombóval intézni. 4-es kombó segített. Ha jó volt valami, ezt kell nyomni, meg ezt ugye. Jó, fogalmam is mit csináltam. Ez most mit eredményezett? Ötletem nincs, hogy ez most mit hozott. Jó. Szóval ki kéne próbálni valami lightosabb körülmények között, mert nem, egyszerűen nem tudom, hogy mire való ez, amit megnyomtam. Ez egy dolog. Hát ez milyen politikai helyzet már, amúgy az előző részben Shadow Carjacket öltem léptányomon. Na, hát most megint mit lehet összedni? Semmit még. Na hát maximum. Most meg ugye ugyanazok a Shadow Carjack átnevezték magukat valami kevésbé ijesztővé, és most őket kell védenem. Elég csicska dolognak tűnik. Stash this away for later.
Is it bad, Lakasha? Shh, now. Everything will be fine. Is everyone okay? Bruised, but not buried. Our order will live to see another day. Are you sure about that? We're no strangers to hardship, Nora. We've crossed half the Sundom with no more than the clothes on our backs. And as soon as our Sun Priest returns, our path will be clear. For now, we wait. Well, you're better off waiting somewhere else. Your people need shelter. There's a town east of... Chainscrape. Yes. We know of it. Savohar says it's not suitable for us. Who? Our Sun Priest. Our order has made it this far thanks to his guiding light. Aki eljutottak ilyen messzire, de ez nem egy élet. He went up to the tower to meditate 3 days ago, and he won't come down until the sun shows him the way to our new home. The fallen storm bird is an omen, he said. And of course, it must be... Omen, de hogy omen, ez csak lelőtte How valaki. long do you plan on waiting for him? Until he returns. He will return. He must. You're Shadow Karja, aren't you? We are the Order of Twilight. The difference being... When the usurper Avad killed his father, we fled with the Karja in shadow to Sunfall. Our lives there were difficult. Savohar saw our misery, lifted us up, protected us from the corrupt priests and heartless kestrels. When their rule ended, Savohar led us from the Shadowlands. The long night ends, and the setting sun will lead us to salvation, he said. And so he named us the Order of Twilight. We journeyed west in search of a better life. Hát ugyanazok a férgek, akik eddig is voltak, csak... Patricide. We will not kneel to the likes of him. We must walk in twilight to our new home. Savohar will lead us there. Uh-huh. Van baj a fejekben. Chainscrape, Tolland. He wants the story. Ugye ezt már mondtam, hogy a napkirály, az előző napkirálynak, az Evad előttinek, az apjának azért kellett meghalni, mert hogy egy őrült állat volt, aki rabszolgasorba taszított népeket, meg ilyenek, meg feláldozott egy csomó embert, és akkor nézzétek, itt van ez a néni, aki inkább menne az őrült irányába. He's got friends. Sooner or later, his whole gang will show up. Savohar will come through. He always does. We just need to give him more time. You're out of time, Lakasha. You need to consider packing up and... We won't leave him. And we won't let others disrupt his meditation. Hát jó van. Well, they're going to try. Your priest, Savohar. You said he's been up there 3 days? His meditation can't be rushed. So he does this often? Meditating for days on end? Well, it doesn't usually take this long. But he will guide us through. He always has. We have faith. Sure. But shelter looks like a more pressing concern. Most csak nagy lehetett volna ide ingyen is jósítoznom, hogyha oda mentem volna egy tábortűzhöz. You're in danger here. You need to grab Savohar and get out. Our situation. This is the worst we've endured. I know we cannot stay here, but without Savohar to guide us, I don't... Let me up there. And I'll convince him it's time to move on. But his meditation... If he hasn't received his vision, he won't follow. At least let me check on him. If he's been up there for days. Yes. Yes, that is sensible, I suppose. Please, be careful. The trail up to the tower's falling apart. Savohar is strong. Na, kezd veszélyhez érni a lapos földhívő csajsző. It rarely is.
Legalább meg lehet Find the North győzni. Pass. Na, van ezeknél érték, már lopom is el. Hoppá. Amúgy akkor a gesziség, hogy így a lootjukat így be lehet rántani. Annyira gonosz. Na mindegy, nem tettek róla. Most hagyjam itt. I can get it from my stash later. Mivel mennénk többre, hogy itt hagynám a lootjukat. Jó, hát... Kíváncsi vagyok, hogy mi vár ott fönt. Ha fölmegyek, már pedig fölmegyek. De ez egy... Ez egy másik történet lesz, mert szerintem. Looks like I should head up. Ha tényleg is jön nyílva, le kell találni a létrát, ennyi a... Ilyen lényeg. Érdekes. Jó, én azt mondom, hogy itt hagyom abba, meg tudjuk, mi vár majd fönt minket a következő részben. És úgy következő rész, hogy most én sem fogom folytatni. Fixen. Jó, hát köszönöm, hogy megnézted ezt a csodálatos, kitűnő, valamire való videót, és akkor remélem, hogy a következő alkalommal is csatlakozol eme kalandhoz. Hát, legyetek jók!